Én Debrecenben születtem, Debrecenben éltem mindig is, és mind a mai napig itt is élek, és azt gondolom, hogy ez már nem is olyan fog változni, legalábbis terveim szerint biztosan nem. Persze az élet néha dob dolgokat, de egy szó mint száz, én a szó szoros értelmében tőzsgyökeres debreceni vagyok, nem véletlen az, hogy a Tankcsapban is igazából mindig is egy debreceni zenekarként definiált banda. Egyébként ez valóban így is van, hiszen a mai napig itt élünk, itt dolgozunk. Ez itt az illúziók virága, és nem az érzékszervek hibája, hogy nem látni az erdőt a fától. Egy olyan családban nőttem fel, ahol a szüleim szerettek minket, testvéreinket, engem, és mi viszont szerettük őket, tehát magyarul egy klasszikus, jó ízű családi neveltetést kaptam. Ez akkor is lehet illet volna, hogyha mondjuk Zalaegerszegen lakom, nem tudom, de az biztos, hogy számomra Debrecen mind a mai napig jó érzéssel tölt el az, hogy debreceni vagyok. Jó érzéssel tölt el az, hogyha amikor innen indulunk mondjuk a zenekarra turnézni, akár a világ bármelyik részére, akár az országon belül, akárhová, és jó érzés haza is térni ide. Igazság szerint nekem Debrecen azért is egy nagyon kedves hely túl azon, hogy nyilván mindenféle élmény ide köt értelemszerűen az egész életem, ha úgy tetszik. Mert egy olyan léptékű város, egy olyan hely, ahonnan, hogyha az ember egy kicsit már kezdeni magát unni, adott esetben, mint egy olyan típus ember, mint én, aki állna, hogy zsizseg-nyizseg jönne-menne, olyankor jó érzéset tudok elindulni, viszont legalább ugyanolyan jó érzés ide visszatérni, hiszen ez a szülőhelyem, ez az én közegem, amit így a legjobban szeretek éppen ezért számomra. Debrecen soha nem volt jó vagy rossz, egyszerűen csak ez az a hely, ami az én saját szűke pátriám. Soha nem gondolkodtam ilyen szavakban vagy ilyen kifejezésben, hogy jó-e vagy rossz. Egyszerűen csak én debreceni vagyok, és ez így van jó, ahogy van. Mindenhol jó, de a legjobb mégiscsak ott lesz, ahol majd együtt lehet. Én azt gondolom, hogy az a fajta egyébként nyilvánvalóan valahol jogos sztereotípia, hogy a Debrecen kicsit ilyen civis, ilyen nyakas, itt a gondolkozásmód kicsit lassabb, vagy konzervatív, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzak, mint előtt esetben más városaiban az országnak. Én azt gondolom, hogy ez talán azokban az években, vagy évtizedekben, amikor én kölyök voltam, mondjuk a 60-as évek végétől, 70-es évek, 80-as évek, talán még igaz volt. Én azt gondolom, hogy az elmúlt néhány évtizedben, hála Istennek, és ennek örülök őszintén szólva, ez a fajta nyakasság, legalábbis ez a fajta, ahogy szokták mondani, a maradandóság városának, ez a fajta ilyen röghöz kötöttsége, ez a, hogyha ennek van egy negatív, vagy egy ilyen rossz felhangja adott esetben, akkor ez a része szerintem eltűnőben van, és én ennek örülök őszintén szólva. Gondolok itt például arra, hogy mondjuk évtizedekkel ezelőtt, hogyha Debrecenben nyílt mondjuk egy reform étterem, ahol mondjuk vegetáriánus ételeket kínáltak, akkor ezt a helyi közeg nem nagyon tudta igazából befogadni. A debreceni páros kolbász városában az emberek nem értették, hogy mi az a vegetáriánus például, érted? Ez hál' Istennek például ilyen szempontból is nagyon sokat változott a város, én azt gondolom, hogy előnyére. Szavakkal mennyit kéne még mondanom, gyere és ülj le mellém. Nekem azért is nagyon kedves ez a város, mert elég nagy ahhoz, hogyha bármit szeretnék csinálni, sportesemény, kulturális dolog, vagy egy jó étterem, vagy bármilyen ilyen dolog, akkor a város elég nagy ahhoz, hogy itt gyakorlatilag mindent meg lehet találni, hogyha az ember szeretné. Viszont még mindig az országban eltöltött vagy elfoglalt szerepéhez, meg méretéhez képest még mindig elég kicsi, vagy bocsánat, még mindig elég kicsi ahhoz, hogy ne érezzem magam úgy, mint ábra rengeteg, hogy összenyomnak a nagy toronyházak, és nem találom a saját helyemet a saját városomban, a saját országomban, ha úgy tetszik. Jártam a világ sok részén, hál' Istennek a zenekarra rengeteg felé túlnéztünk, és nagyon klassz dolog elmenni Sydneybe vagy New Yorkba, vagy nem tudom, most mindenféle városneveket dobálhatnék, nem akarok itt ezen megképüsködni, egy szó mint száz. Tök jók ezek a helyek, klassz meg minden, de én egyáltalán nem bánom azt, hogy amikor hazaérünk Debrecenbe, akkor a nagy templomot látom, a nagy erdőt látom, adott esetben azt a kertváros részt, ahol élek.